Sziasztok gyerekek! Na hát egy jó pár napig nem volt videó, ez azért nem volt, mert kórházban voltam. Na most, hogy miért voltam kórházban? Hát ugye én kaptam egy biciklit a papámtól, ami kétszer akkora, mint én, és ugye mentem vele, mint egy őrült. És ugye mi a házunk előtt csináltunk egy nagyon jó BMX pályát, ami ugye hát nem, hogy mondjam, nem olyan biciklire készült, aminek nincs se teleszkópja, semmilyen nincsen. Tehát egy ilyen utcai bicikli, ami főúton lehet használni. És képzeljétek, én oda fölmentem vele. No, jó lesz, azonnal lemegyünk gyorsan. Na hát, igen, le is mentem, csak hogy befordult a kormány, és akkora estem, hogy belém állt a kormány. És hívtuk egyből a mentőt, és mentünk kórházba. Ez amúgy festettem a BMX-emet, na mindegy. Ez azért volt, mert ugye elestem, befordult a kormány, és belém állt. Na most, elvitt a mentő, és tiszta vér voltam, és az nem esett jól annyira. De hát, mivel, hát, majd mutatom azt a biciklit is, igen, amivel estem. Na hát ugye, utána kaptam még egyet, amin volt teleszkóp, na azzal is fölmentem. De azzal nem estem el. Úgyhogy igen. Ja, és nem mondom meg, hát a hasam alatt ütöttem be, de mondjuk úgy, hogy nem esett jó. De hát ez van, figyeljetek. Esni tudni kell, csak nem meghalni. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok lájkot, vagy egy dislike-ot, és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!